Igen. Jó, babám. Hát képzeld, arról lesz szó, elvitték a kapumat, babám. Kijött ide a rendőrség helyszínelni, a tévében is benne leszek. Na, ott akkor arról lenne szó, hogy ki kell jönni heggeszteni egy másikat, mert elviszi a róka a kotlósomat. Gyűjsze, fiam! Adok érte pénzt is, bármennyit, meg sütöttem neked hájas kalácsot is, hogyha gyűjsz. Jó van. Hello! Mikor hozod? Hát mit hozzánk? Neked kéne gyűjni, fiam, hengeszteni. Elkezdtem. Hengeszteni, mert itt van a rendőrség, és a kapitánynak odaadja meg. Hát nagyon Adod a nyugodt. odaadom a kapitánynak, jó? Na, jó van. Hát várjál, már mennek. Hello! Hívvál vissza. Visszahívom, várjál, mindjárt, fiam, jó? Vagy kapitány úr! Na, halló? Én abban kívánok, Budai Péter kapitány úr vagyok. Arról lenne szó, hogy elvitték a Bösöbbe kapuját. Azt akkor most a bűntét utána mutattuk meg, hogy este majd vissza kell jönni, megcsinálni a főmásolatot, de a bűntét reggel 11 óra fele kezdődött. Annak megfigyelősek, hogy elvitték a kaput. Bűntét, ez nagyon nagy volt, de most úgy mondom én magának, hogy nem lehet indítani ilyen eljárást, mert nem kaptam olyan 20 000 forintot. Halló? Van neked eladó kapu. Kapu, mennyi, micsoda, még egyszer? Eladó kapu van. Az milyen színű? Hát, és ugye lehet a beszélni, meg beszélni a kártérítést, nem bírunk adni. Mit nem bír adni? Kártérítést. Kártérítést? Nekem nem kell kártérítést. Hát de most magának kell. Kifizetik a kaput, ott kész. Jó, már fizessek ki. Mennyit adnak érte? Olyan mennyit adnak, én viszem a kaput. Magamat kifizet. Hát, a magát kell fizetni, beakadja az én házamba kapuját, kérem. Ha mit gondol maga? Nekem van párom. Jó? Hát, de az igen nagy baj. Nem rakok semmit sehova. Elviszem a kaput, az kész. Jó lesz az. Az üzlet. Mikor gyűjt akkor, fiam? Ott vagyok egy 2 perc. Jó van, gyere, csináltam csirkepörköttet is, aztán akkor majd eszel, fiam. Hát, ez a minimum. Kapu nélkül csirkepörköt. Mert az nagyon fontos volt. Kapu nincsen, csirkepörköt van. Hát ne csak, fiam, mert ne éhes lassan megnyomva innen, ha most érted az összefüggéseket. De meg is hengeszted? Várjál, nagyon mindjárt. Ja, meg is hengeszted, mert a szát is elvitték. Meghengesztem, persze. Jó van, hozzá hengesztőt is. Viszem hengesztőt. Apádot puszilom. Jó van, elfogom. Jó van, fiam. Szivasz, fiam. Jó, bababam.